Üdv újra itt! Ez most másabb videó lesz, mint a streamek, amiket szoktatok látni. Ez most csak amolyan rövid információs videó lesz. Jelenleg, amit szeretnék mondani, hogy ez a csoda hobbi gyanácsa, meg a streamelést is. Így ez miatt egész kaotikusak, mind a feltöltési idők, mind a streamelési idők. De ezt nem azt észrevettétek. Emellett, ugyebár főleg azt látjátok, hogy Helldiver videókat töltök fel, de nagyon szívesen csak másról is videót. Gondoltam arra, hogy a Vártünderhez is visszatérek, és arról is csinálok nektek videókat, vagy épp egyjátékos játékokkal, illetve néhány több játékos játékkal, ami olyan. Jelenleg főleg gépen játszok. Valamit kontrollerre, valamit egyéb inzető, azért tettem ide a kontrollert, mert ez elfér, de a bizonyos is az egész nem tudom ide húzni. Emellett néhány játékom van ott, de nagyon szívesen csinálok nektek videókat róluk, vagy épp streamelre nektek. Vannak PS-en is játékaim. Leginkább ugye főleg gépen játszok, így csak néhány specifikus van, ami nincsen gépen. Emellett van egy régebbi platform, a 360 is. Azt leginkább azért szereztem be, mert a PS2 meghalt, és mivel néhány játék arra is kijött, amivel játszok, idővel egy PS2-t is beszerzek, hogy tudjam játszani. Szándékosan nem használok emulátort, mert nem adja vissza ugyanazt az érzést nekem. Így egyelőre ez van. Emellett még rendelkezem egy sima Switch 1-jel. A Switch 2 még majd idővel beszerzek egyet, de jelenleg a Switch 1 van meg. Arra is van néhány játék, amit nagyon szívesen leszívják nektek, vagy csinálok róla videókat. De azt ugye már csinyával, mert Nintendo azt szeret lecsapni bárkire, aki tartalmat csinál az ő IP-ekből. Szóval az nem biztos, hogy lesz. De ezért félreteszem. Ami még van esély, hogy csinálok róla videót, ezt rátok bízom, hogy szeretnétek látni. Ebbe a hobbiba ismerősök rángatok bele, illetve akik még mindig ugye baráti körömbe tartoznak, együtt is szoktunk játszani Helldiversben. Az még hozzá a Warhammer 40k modellek. Mind összerakni, mind festeni. Ugyebár van a festékek is hozzá, van többi, csak nem fogom lepakolni a polcról. De nagyon szívesen mind csinálok róla a videót nektek, vagy épp mind lesz streamelem nektek. A modell összerakásának a folyamatát, és a lefestésének a folyamatát is nagyon szívesen. Ez egyik sem ilyen tip videó, vagy hogy hogyan csináld videó. Ez nincs a szórakozásra szolgálna ugyanúgy. Nem fogok semmibe sem tippeket adni. Mert mindenkinek ilyen személyes érzése, hogy mit hogyan szeret csinálni. Ezen kívül nem tudom, ha szeretnék valamit esetleg, hogy látni, vagy bármivel kapcsolatban kérdésetek van, nyugodtan írtok le lent a komment szekcióba, válaszolok, amire tudok. Illetve, hogyha esetleg a streamelés közben találtok meg, nyugodtan írjatok a chatbe is. Nagyon szívesen válaszolok bármire, vagy épp beszélgetek veletek. Itt lent az a kis figurát, ezt itt fogom hagyni. Vagy épp itt, vagy épp ahol éppen kényelmesebb.
ahol a legkevesebbet akarja ki a játékból. Vagy épp nem lesz sehol se ott az a figura. Leginkább azért, mert az arcomat nem akarom mutatni, és ez tökéletes arra nekem, hogy valahol látsz, valahol úgy tűnik, mintha ott lennék, de de mégse az hogy csak az egész képernyőben. A overlay nem lesz, sosem. Nem tervezek overlay-t, túl sokat kitakar. Vagy túl kis összeteszi a képet, és azt nem szeretném. Azt szeretném, hogy az egész játékot lássátok, vagy épp akármit csinálok. A chatet elgondoltam ide föntre kitenni, átlátszó szóba, ha szeretnétek. Ha nem, akkor marad így, hogy nincs chat, és csak a figura van itt, vagy nincs. Igazából ennyi lenne. Nagyon szépen köszönöm, hogy végignéztétek, vagy végighallgattátok. Legyen tovább szép napotok, estétek, vagy délutánatok. És ha bármivel kapcsolatban kérdésetek lenne, vagy szeretnék választ kapni, tudjátok, hol találtok meg. Illetve a YouTube-nak a dolga, hogy ugyebár csak azokat nézőket számolja, akik feliratkoztak, kommenteltek, illetve követnek. Ha tetszik, csináljátok ezt. Ha nem, nem. Ezt rátok bízom már. Én nem fogom ezekért önhörögni minden videóba. Azt csináltam, amit szeretnétek. Nagyon szépen köszönöm, hogy végignéztétek, és találkozunk legközelebb. Vagy itt videóba, vagy stream alatt. Sziasztok!